külön kell választani hip-hopot és rappet. Ott indul az egész, rappelni bármire lehet, az BPM független dolog és stílus független dolog. A hip-hophoz kell valami, ami az eleje óta ott volt. És az boom bapnek hívjuk, lábdomnak és pergőnek. Kb. Abban a BPM-ben, ami olyan közel áll valahogy az embernek az agyához és a szívéhez is, nem túl lassú és nem túl felpörgetett, hanem egy ilyen kellemes, bólogatós tempót ad. Tehát hiába Amerikában találtak ki nagyon sok mindent, például a house zenét is, meg csomó elektronikus stílust, mégis igazából az egész világon úgy lett igazán népszerű, miután Angliában felfutottak ezek a dolgok. Az elektronika sokkal inkább előtérben van, és ez ugyanígy van a hip-hopnál is. Ugyanúgy elkezdték ezt a minta alapú dolgot, ők is szépen kivették a jó kis zongora futamot, meg a vonósokat, de amitől érdekes az angol hip-hop igazán, amitől más, amitől egyedi, az, hogy nagyon sok elektronikát raktak bele. Nagyon viccesnek találom a brit akcentust. Az ember azt gondolná, hogy ez egyáltalán nem alkalmas arra, hogy rappeljenek, és valahogy addig feszítik a szöveget a britek rá az alapra, hogy valami egészen különleges születik meg. De van valami egészen furcsa, nem is plusz, csak valami különlegesség van bennük, amit az amerikai rapben egyáltalán nincsen. De a franciáknál sincsen. Turn the page on the day, walk away. Cause there's sense in what I say. I'm 45th generation Roman, but I don't know them or care when I'm spitting. So return to your sitting position and listen, it's fitting. And I'm miles ahead of nature. Az, hogy az angol hip-hopban ennyire gyökeresen felfedezhető a reggae és a jamaikai zene hatásai, az főként szerintem oda vezethető vissza, hogy még a második világháború után Angliában rengeteg szabad munkahely teremtődött, és ezt a Anglia és az Egyesült Királyság úgy próbálta feltölteni, hogy a gyarmatairól, főként a Karib-szigetekről rengeteg embert hívott és adott nekik munkalehetőséget, így az 50-es évektől folyamatosan egy nagy bevándorlási hullám vette kezdetét, ami egészen tartott a 80-as évekig, és akiket ma mi ismerünk angol, akár reggae, akár hip-hop előadóknak, azok ezeknek az embereknek a gyermekei. Ha Angliáról van szó, vagy csak az absztrakt hip-hopról, vagy egyáltalán már a hip-hopról, vagy az elektronikus zenéről, a Ninja-t mindenféleképpen meg kell említeni. Egyszerűen egy megkerülhetetlen kiadó, aki meghallja a káoszban a rendszert, illetve az újdonságban az erőt. Hip-hopnak abszolút úgy látom, hogy van jövője. Látható is az, hogy újul meg folyamatosan, pont azért, mert mostani aktuális producerek, mint akár a Noisia, vagy Pendulum, vagy bármelyik hip-hop MC-ket kérnek fel arra, hogy szövegeljenek rájuk, és abszolút a hip-hop most egy reneszánszát éli ezzel, hogy más modernebb stílusokkal próbálják ötvözni ezt. Tök jó példa erre egyébként a Falling Bagel. Yeah, I'm on that. Hot wax on the floor, catch a contact, get 'em like blow. Yeah, we run that. Drop raw on the track, but they come back, hit it like blow. A hip-hop mindenképpen aktuális marad, mert a legelejéről táplálkozik, ahol a fiatalság elkezd a tudatára ébredni, ott azonnal megjelenik a hip-hop. I'm spending time in the game, paying those dues, making those moves to the same old dudes.